Sziasztok! Huszák Márton Maja vagyok az Angel Games magyar társasjátékok és magyar könyvektől. Újból áru érkezett, ezeket most mutatom nektek így, az arcom vállalása nélkül, ugyanis nem vagyok éppen a legjobb állapotban, és mindenki jobban jár, hogyha csak a hangomat hallja. A könyveket megmutatom nektek, természetesen, és mindjárt mondom őket tovább. Mivel rekordmennyiségű könyv érkezett a krimi, thriller, horror kategóriában, ezért velük kezdenék. Nézzétek, milyen sok gyönyörűség van. Igaz, hogy ez egy antikvár példány, de ez mit sem veszít az értékéből. A Mézes Kalácsház. Akkor egy kissé vitatott könyv, az X. Erről valaki vagy csak jót mond, vagy éppen az ellenkezőjét. De szerintem akkor is érdemes elolvasni, aki szereti az ilyenfajta könyveket. Akkor Linda Castillo rajongó az egyik vásárlóm. Ezek antikvár példányok, de nézzétek meg, milyen jó állapotban vannak, és élfestettek. Gyönyörű szépek szerintem. És őtőle van még egy könyv. Ez is nagyon szép. És érdekes, mindegyiknek más az élfestése. Tehát látszik, hogy egy sorozat része. Akkor itt van Dolores Redondótól a Láthatatlan őrző című könyv, amely elnyerte 10 évvel ezelőtt a legjobb spanyol regénydíját. És még mindig kapható, ez azért elmond róla valamit. A Navarra trilógiának az első része, ez a könyv. És itt a harmadik része. Szóval szerintem a borítója gyönyörű ennek is. És az írónőtől itt van még egy könyv, mindezt neked adom, amit úgy hirdetnek, hogy a spanyol Twin Peaks, tehát ez sem egy egyszerű történet. És jó vastag. Akkor ez a könyv, a fájl nem található, ez is egy nagyon népszerű könyv, ugyanis már nem először vásárolták meg az emberek. Ugyanúgy, mint a Mostoha sorsok című könyvet, Nicole Trope tollából. Hát szerintem ez egy zsebkendős könyv, tehát aki olvassa, az úgy kezdjen neki, hogy a zsebkendőket a környéken tartsa. Akkor Chris Cartertől a Holtak csarnoka. Ez a könyv, ez brutális, ugyanis Chris Carter stílusa nem mindenkinek tetszik, kicsit véres, de azért olvasható és emészthető. Patricia Gibneynek az Apró csontok című könyve a Lottie Parker sorozatban a 10., nem tudom, hogy befejező része, de nagyon népszerű ebben a kategóriában. Akkor most jön az én személyes kedvencem, alig vártam, hogy ezt megkapjam, a Téboly otthona, ami nagyon-nagyon jó értékeléseket kapott, és megjegyzéseket. Tehát ez, gondolom, amilyen rövid, olyan velős. Alilántól az Én vétkem. Ez egy antikvár könyv, és a tinédzser kislány feladja a sorozatgyilkos anyukáját, és az ő további életéről szól. Persze szól a könyv arról is, hogy mit tett anyuka, és a kislánynak milyen szerepe volt ebbe benne. Erin Morgensterntől az Éjszakai cirkusz
ki nem találnátok, de ez is egy antikvár példány. Nézzétek, milyen gyönyörű fekete az élfestése. És hát szerintem ez már nem thriller, hanem inkább horror felé hajlik, de majd aki ezt rendelte, el fogja mondani nekem, hogy tetszett neki a könyv. És most jönnek a skandináv krimik, ugyanis skandináv krimi rajongó is van a vásárlóim körében. Szerintem nem sok mindent kell hozzáfűzni. Stefan Anham, Ragnar Jonasson, szintén Stefan Anham, Camilla Läckberg, ők mind-mind nagyon jó könyveket írnak. Most pedig jöjjönek a romantikus kategória könyvei. Erin Wattól a One Small Thing, azaz egy kis apróság. Gyönyörű szép könyv, nem is olyan vékony, és gondolom haladós. Aztán Megan Marsh-tól a Mr. Mount bűnös életének a 2. és 3. része. Akkor Nora Roberts-től a Megtalált álom és a késleltetett álom. Ezek antikvár példányok, és hát nem igazán lehet őket kapni minden alkalommal, ezért örülök, hogy be tudtam szerezni, aki kérte. És Anita Bozától az Éjszaka színei. Ez egy viszonylag új könyv, és nagyon szép a borítója, szerintem beszédes, és nem éppen haladós, gondolom, mivel hogy mindjárt megnézem, hány oldalas. Hát majdnem 400. Átlagos könyv. Nem csak a krimi, thriller, horror kategóriában érkezett rekordszámú könyv, hanem az önfejlesztés, pszichológia területén is. Szerintem ez az egyik leggyönyörűbb könyv, kemény borítású. Louise Hay-től a meditációk és pozitív megerősítések minden napra. Muszáj megmutatnom nektek belőle. Gyönyörű, illusztrált, és most éppen kapható, úgyhogy én is örülök, hogy meg tudtam szerezni, és akié lesz, szerintem ő is fog örülni. Biztos hallottatok már Hochleiter Fanniról, azaz Mosolykáról, aki egy roppant, követendő példa, én úgy mondanám, ugyanis a hölgy gyerekkora óta kerekesszékben él, és nem adta föl az álmait és vágyait, ugyanis elég jól felkészítették az orvosok a rövid életre, amire ő rákontrázott, ugyanis már elmúlt 30, férje van, és több könyvet kiadott. Ez is egy antikvár példány, és csak itt a tetején látszik, hogy talán megsüthette a nap a kirakatban, nem tudom. De nem szoktam antikvár példányokat csak úgy lehozatni, hanem csak rendelésre, de ezt muszáj volt, mivel többen keresték, így hát ha valakinek megtetszik. Vannak benne fényképek is Fanniról, és maga a könyv pedig picit több mint 300 oldalas. Akkor olvas az emberekben, mint a könyvben, hogyan lehet elemezni és megérteni az emberek érzelmeit. Ez is egy érdekes könyv lehet. Dr. Joe Dispenzától Engedd el önmagad és válj új emberré. Ez is kemény tetejű, érdekes könyv lehet.
Akkor mentális elsősegély napló, stresszkezelési eszköztár kezdőknek és haladóknak. Ez amilyen kicsi és kevés oldalas, szerintem annál többet ad. És Napoleon Hill klasszikus Gondolkozz és gazdagodj könyve, ami már 100 millió eladott példány produkált, és ez a 20. jubileumi kiadása. Aki szeretné, láthatóan 2 példány is van nálam. Szerintem nagyon szép könyv, és tartalmas. Akkor a következő dr. Nicole LePera-tól a Hogyan dolgozz magadon, hogyan gyógyítsd meg a lelked, az elméd és a tested. Jó vaskos olvasmány, és nagyon szépen néz ki a borítója. Brian Tracy-től a Változtasd meg a gondolkodásod, és megváltozik az életed. Ez a könyv is vagy kapható, vagy nem. Most ezt éppen antikvár példányban tudtam megszerezni a kedves vásárlónak. Picit látszik is rajta, de ez nem változtat a mondani valóján. Szerintem ez egy örökérvényű könyv. Lorna Byrne, a szív imái. A segítséget és áldást kérő fohászok, a hála és a szeretet imádságai. Ez egy nagyon szép könyv, már nem először hozom le raktárra, ugyanis hihetetlen, ami benne van. Ima az igazságért, ima a vállalkozásod bővítéséért, ima a családom őrangyalaihoz. Nagyon szép könyv, amit hát szerintem nem sorba kell olvasni, de ezt mindenki döntse el maga. A hátulja is gyönyörű. Akkor 20 önismereti kérdés és válasz. Pszichológiai kézikönyv önmagadhoz. Aki keresi az útját, annak szeretettel ajánlom, mert ez is egy nagyon jó könyv. Van neki egy másik része, aminek az a címe, hogy 20 önismereti kérdés és válasz a kapcsolathoz, vagy kapcsolatokhoz. Azt hiszem zöld a borítója, az is nagyon jó könyv. És akkor a harmadik kupac. Rambala Évától az erőszakmentes kommunikáció alapjai. Ez egy ilyen kicsike könyv, de szerintem annál velősebb a mondani valója. Elég nagybetűs, szeretettel ajánlom. Akkor otthonról hoztuk. Sok pszichológus írta ezt a könyvet, amint látjátok. Köztük kiemelném Orvos Tóth Noémit, F. Várkonyi Zsuzsát, Bagdi Emőkét, de gondolom, hogy aki ilyeneket olvas, a többi szerző sem ismeretlen előtte. Ezek a családi minták és párkapcsolatokról szól, és hadd jegyezzem meg, hogy ezzel szerintem összefügg a következő könyv, az Örökölt család minták, félelmek, érzések és viselkedés minták, melyeket a tudtunkon kívül átvettünk. Az is nagyon érdekes. Akkor ne függ senkitől, az önmagunkkal törődés alapjai, tehát erre is gondolom rá kell hangolódni, és úgy kell elolvasni. Deepak Choprától, aki a New York Times bestseller szerzőjétől, a teljes meditáció. Ez is egy gyönyörű könyv, kemény borítós. Anna Kévertől a szoronkás vége. Ez is egy ilyen kisebb könyv. Hogyan tudunk együtt élni az örökös aggódásunkkal.
Szerintem ezt kötelező olvasmánnyá kellene tenni. És Gabrielle Bernstein, ő nagyon szép történeteket ír, könyveket, motivál, tehát ez is 42 lépés a csodák útján a boldogság eléréséhez. Ez is kemény borítású, a fülszöveg is nagyon inspiráló. Fogadjátok szeretettel! Ehhez kapcsolódik szerintem az életmód, táplálkozás része a könyveknek, ugyanis itt Lakatos Pétertől az életmentő izom, vagy miért van szükséged izomra, főként 40 felett. Ez is egy nagyon szép könyv, tele mondani valóval. És Gabona agy és Gabona agy életmód program. Ez a két könyv összefügg, és szerintem én is el fogom olvasni, ugyanis a gabonákról és a testre gyakorolt hatásukról szól. Tehát írja is, amit Szendi Gábor fönt ajánl, hogy ez a könyv tetszik vagy sem, egy újabb repedést ütött a nyugati táplálkozás piramisán. Megdöbbentő tények a gabonáról, a cukorról és a többi szénhidrátról, az agy néma gyilkosairól. Gyönyörű. Akkor fantasy kategóriában ez a két gyönyörűség jött, a végzetiskolája és a vágymágusok 3. Nagyon szépek. Akkor jött két érdekes könyv, ami az arab világ ról szól. Anna Erelejtől a dzsihád jegyese, toboroz az iszlám állam. Én ezt a könyvet olvastam. Hát brutál, amit leír, legyen csak a 10%-a igaz, már akkor is a sírás folytogat. A fátyol fogságában őt még nem olvastam, de érdekes lehet, szexuális forradalmat az iszlám világban. Ez egy antikvár könyv, kicsit látszik is rajta, de egyébként új könyvként sajnos nem kapható. De érdekes lehet mind a kettő. Akkor itt van egy másik gyönyörű antikvár könyv, amiről szerintem nem mondanátok meg, hogy antikvár példány. Pedro Juan Gutiérreztől Havanna királya, és Michael Harner könyve, a Sámán útja, sajnos alig kapható, de egyet sikerült megszereznem, mint antikvár példányt. Kicsit megvisel, de legalább tudja olvasni a vásárló. Hogy a legkisebbek sem maradjanak ki, itt vannak a meséskönyvek, Pippi és Polly, Super Roller, Barátságos csiga, Hurrá havazik, és a Macskák meséskönyve, ez egy kemény borítású, gyönyörű szép könyv, és tele van illusztrációval, mesével, mondókával, tehát ez egy gyűjtemény. És végül egy első kirakós könyvem, 5 kirakóssal, hercegnős, le van fóliázva, 3 éves kortól ajánlott, nagyon szép könyv. Ez lenne mára, ezzel a gyönyörű szép hercegnős kirakós könyvvel búcsúzok tőletek. Legyen szép napotok, sziasztok!